meghallja a múlt idők zenéjét. Legyek az őskor mítikus gigásza, aki számára nincsen véghatár, hogy két karommal a világot rázzam, s a hitemet, az igazságomat belesüvöltsem, belekiabáljam. Eszme legyek, kirobbanásra kész, szent géniusz, hatalmas és merész, aki előtt a végtelen szabad. Erő legyek, kiben nem él az álom, ki győzni tudjon Olimposz csatákon, kiben jövendő nagyvilágok élnek, ki a babonának és hitetlenségnek kiszúrja titokzatos kiklop szemét. Erő legyek, nagy alkotó erő, romboló világokat teremtő, kinek lelkében eszmelángok égnek, s nem fél a halál sötét szellemének bátran, büszkén a szemébe nézni. Erő legyek, jövő ködébe látó. Erő legyek, nagy eszmékért csatázó. Zengjem a ködös mindenségen át egy új teremtés király himnuszát. S ha egyszer majd az idő műhelyéből jönnek tüzesebb világhajnalok, tudjam, hogy élek, dalolok, vagyok. Szeretném, ha egyszer az lehetnék, aki igazán lenni akarok. Kedves megjelentek, szülők, tanárok, diákok! Sok szeretettel köszöntünk mindenkit a 2006-2007-es tanév ballagási ünnepségén. Most eljött az idő. Itt állunk előttetek. Nehéz kimondani, s fáj a szívünk, ballagunk. Mit is jelent számunkra a ballagás? Búcsút az iskolánktól, a barátoktól, tanárainktól és búcsút a gyermekéveinktől. Egy fejezet, a középiskolás évek lezárult az életünkben. De sok emlék megmarad, melyeket mindig szívünkben őrzünk. 5 hónapja megkaptuk a szalagot, mely emlékeztetett minket az itt eltöltött évekre, barátságokra, szerelmekre, egy szóval mindenre, ami gyönkhöz köt minket, és felhívta figyelmünket arra, hogy nem sokára vége. Akkor még nem éreztük az érettségi súlyát és az elválás szomorúságát. Még 2 héttel ezelőtt is távolinak tűnt ez a pillanat. Itt állva tudjuk csak értékelni mindazt, amit gyöngtől kaptunk. Eszünkbe jutnak rossz és jó emlékek is. Nevetések, sírások, a sport, a beszélgetések a korlátnál, az osztálykirándulás, a közös kollégiumi bulik, programok, szabadidős tevékenységek, a nagy veszekedések és kivékülések, a tanórák, a szecskajelvényünk, a dolgozatírás előtti izgalmak, az, amikor először léptük át az iskola kapuját. Szerelmesek lettünk, barátokra leltünk és felnőttünk. Tudjuk, még sok kaland vár ránk. Helyt kell állnunk életünk első nagy megpróbáltatásán, az érettségin. Reméljük, mindannyiunknak sikerül a felvételje, és elérjük a magunk elé kitűzött célunkat. És ti, kik itt maradtok, legyetek büszkék arra, hogy TLG-sek lehettek. Ígérjük, még visszalátogatunk hozzátok. Kedves tanáraink! Köszönjük, hogy ilyen kitartóan elviseltek bennünket, és egyengedték utunkat az érettségi és a nagybetűs élet felé. Köszönjük a segítségüket, nagyon fognak hiányozni. Kedves szüleink! Nélkületek nem jutottunk volna el idáig. Támogatásatok mindig egy biztos hátteret nyújtott nekünk. Ha valami bánatunk volt, vagy örömért bennünket, veletek osztottuk meg. Köszönjük, hogy segítettétek átvészelni a nehéz perceket, és velünk örültetek sikereinknek. Végezetül egy idézettel búcsúzunk. Az élet fejezetei nem zárulnak le csak úgy. Jön a maguk törvényei szerint. Egyszerűen azért, mert nem ez a tulajdonságuk. De hogy időnként előbújnak, amikor nem is várnánk, az egészen biztos. És miközben azt követelik, hagyjuk már békén őket. Az ember egyszerűen rádöbben, hogy voltaképpen nem is nagyon akarná, mert még mindig vár tőlük valamit. Találkozunk 2012-ben. Reggeljetek este! Wir begrüßen alle ganz herzlich zur Abschiedsfeier 2006-2007. Nun stehen wir hier
und verabschieden uns mit schwerem Herzen von der Schule, unseren Freunden, Lehrern und Kinderjahren. Vor 5 Monaten bekamen wir das Band, das uns an die Junkerjahren erinnert. Es machte uns schon damals aufmerksam, dass es bald zu Ende geht. Damals fühlten wir noch nicht die Last des Abiturs und die Traurigkeit des Abschieds. Noch vor 2 Wochen schien uns dieser Augenblick weit zu sein. Hier stehend können wir nur all das bewerten, was uns ihn gab. Und schweben schlechte und gute Erinnerungen hervor. Heiterkeit, Tränen, gute und schlechte Tage, Sport, Unterhaltungen am Gelände, die Klassenfahrt, Partys im Internat, riesige Streite, gemeinsam organisierte Programme, die Lernstunden, unser Setschko-Zeichen, der Stress vor den Klassenarbeiten, als wir das erste Mal die Schule betraten, wir verliebten uns, fanden Freunde und es wurden Erwachsene. Wir wissen, dass noch viele Abenteuer auf uns wartet. Wir müssen noch den ersten großen Schritt in unserem Leben tun, das Abitur. Und ihr, die noch hier bleibt, seid stolz, dass ihr zum TAG gehören dürft. Wir versprechen, dass euch wir noch versuchen. Liebe Lehrer, wir danken Ihnen, dass Sie uns so lange Zeit ertragen haben und dass Sie uns auf das Abitur und auf das große Leben vorbereitet haben. Wir danken Ihnen für die Hilfe. Liebe Eltern, ohne euch wären wir nicht hier angekommen. Eure Unterstützung gab uns immer einen sicheren Hintergrund. Wenn uns etwas Kummer oder Freude bereitete, teilten wir es mit euch. Wir danken euch, dass ihr uns in schweren Minuten beistandet und dass ihr die Freude der Erfolge mit uns geteilt habt. Wir treffen uns im Jahr 2012. Búcsú. Eljött az az idő, amit régóta vártunk. Mióta beléptünk az iskola ajtaján, csak erre a percre vártunk. Számoltuk a hónapokat, a heteket, kínzó napokat, a hosszú órákat, legvégsőbb rövid perceket. Eljött a pillanat, és szabadok vagyunk, de igazán senki sem boldog, talán egy kicsit visszahúz a szívünk. Lehet, hogy egymást már nem látjuk soha, de végigkísérnek azok az emlékek, amit nekünk adott az iskola. Csak nézzük egymást, és nem tudunk szólni. Nem tudjuk elmondani, hogy jó volt veletek, hogy nagyon fogtok hiányozni, hogy jó lenne még egyszer, utoljára együtt visszaülni az üres osztályba, csak egyetlen pillanatra. Vagy egyszerűen csak mondjuk el, hogy az emlékeket, a tanárokat, a barátokat és egymást soha nem feledjük el. De valahol azt mindenki érzi, hogy az együtt eltöltött hosszú éveket szívünkben fogjuk őrizni. Mégis fájdalmas az utolsó búcsú. Nehezen, de elválunk egymástól. Mindenki vidám, mindenki szomorú. Talán még egyszer visszatérünk, de most hátat fordítva az iskolának, teli reményekkel végleg elmegyünk. Minden kicsi régi, ami titkunk csak volt, már régen tiéd, az első szavamat, azt is csak te hallottad, csak a tiéd.